Nem érdekel, ha megíttad, akkor majd utána Itt vagyunk. De hogyha nem fog lecsúszni? Az a kukasz le fog csúszni, de ez elég sejmes hozzá. Mutassuk meg a kamerának, kicsit közelebb. Kamerának. Ott az a szép kis felület. Még mozog. Nincsenek. Nincs lába sajnos. Ez megakadna a torkomon. Monori Péter nővérének köszönhetjük ezt szépen. Igen, és sógoromnak. Köszi, hello. Köszi, tesó. Igazából nem tudom eldönteni, melyik pohárban van több, de nem az. De ezt amúgy meg lehet inni? Most már meg is szálltunk, nem érdekel minket. Nincs rajta használt utasítás. Spanyolul. Szarul tudod spanyolul. Gyerünk már. Angol, spanyol, Merül az a nem. lovári. Na, kérem. Mit? Ah, nézem, mit ír a kukacról. Azt mondja. Úgy dugjulak segbe. Jaj, az... Fárad a karom. Szörnyű lett. Na várjál, azt mondja, hogy... Hagyd a palicskát. Vigyázzatok már. Szerintem meg lehet inni. Tényleg a másodperc. Biztos tudsz spanyolul? Szí. Szí! Erika Szí! Robi G! Az olasznál. Nem, spanyol. Ja, Olasz az hogy új. Na. Nem, Nem, az az francia. Francia. Nem baj. Gyökész csaj. Hallod? Na. Kólát azt ide. Tekerd is le a tetejét. Ja, igen. Előre tekerd le a tetejét. Manó, citromot kell kezdeni fogni a kólát. Kusjó. Fú, de ki van. Mi is megittuk, hogy ne szólj be. Vicces vagy! Hát ilyen, de nem volt kukat! Honnan tudod, lehet, hogy csak elaprózódva. Tényleg, az a tiédben láttam, sok volt ilyen fekete Persze, egy aszteroide neki csapódott a kukacatoknak, darabolódott, és itt minden kibolt. Na, gyerünk már lányok. Tesó. Halljál meg. Sértés. Álljunk fel. De ne, Így is álltok már, basszátok meg. Rájulni azt. Várj. Hé, nem menj már ki, annyira képben van. Na, Annyira képben nem menjetek már ki. Várjál, nyelek egyet. Gyerünk már, másik perc van, jó. kapd be a passzom! Meg a pondrómat. Só. Nyerik, igen, lenyelték. Fáj! Új. Pondró van a hasadban. Mondom? Túlélték! És mi van, hogyha kikelnek ott? Fúj. már hallom. Tesó. Igen, mert Monori Péter ugye Én nem, elfelejtettem citromot enni. nem is baj, mert ugye citromos kóla. Sajnos Gyeretes még bazd, megcsináltuk. Szép volt. Jó van. És még